Tanárképző főiskolán és az ELTÉn szereztem. Orosz és angol nyelvismerettel rendelkezem. Szentgyörgymezőn élek, Esztergom különös szépségi és hangulatú városrészén. A nemzeti és keresztény értékek elkötelezett híve vagyok. A Magyar Igazság és Élet Pártjához ez év nyarán csatlakoztam, abból a meggyőződésből, hogy ez az egyetlen, a magyar értékeket és érdekeket hitelesen és következetesen felvállaló párt, melyek a leginkább megoldásra váró feladatok Esztergom továbbfejlődése érdekében. A legfontosabb, Esztergom méltó történelmi múltjához méltó rangjának visszaszerzése. E város rehabilitálása, elhanyagolása, mellőzése, hátrányos helyzetbe kényszerítése miatt mind a mai napig nem történt meg. Határozott célunk a megyei jogú város cím elnyerése. A keresztény értékek védelme itt nem szenvedhet csorbát. Az esztergomi hitélet újbóli megerősödéséhez elengedhetetlenül fontos, hogy a Magyar Katolikus Egyház központja ismét itt legyen. Kezdeményezni fogjuk Mindszenty szobor felállítását, melyre a legméltóbb hely a bazilikával szemben, a volt Balasra iskolával szembeni tér. Adósak vagyunk méltó történelmi emlékhelyekkel is. A trianoni emlékmű és a magyar hősök emlékműve hiányzik legjobban. Azonnali turisztikai fejlesztésekre van szükség. A Mária Valéria híd átadása nem növelte a városban éjszakázó látogatók számát. Szükség van olyan kulturális fesztiválok szervezésére, melyek Esztergom történelmének jobb megismerését is lehetővé teszik. A 2003-as esztendő, a Rákóczi-szabadságharc évfordulója kiváló alkalom a kezdetre. E rendezvények központi helyszíne a ma kihasználatlan Széchenyi tér lenne, mely kellő átalakítással, például a parkoló autók kikerülése, szökőkutas park létesítése Esztergom legszebb és legvonzóbb helyévé válhatna. A város turisztikai vonzerejét nagyban növelné egy ökocentrum létesítése. Elképzelésünk szerint Vaskapui központtal, a Visegrádihoz hasonlóan kiváló kiránduló helyet lehetne létesíteni vadasparkkal, téli-nyári sípályákkal. Esztergom jövőbeli jobb működése érdekében megválasztásom esetén kezdeményezem a Városháza átvilágítását személyi és gazdasági téren egyaránt. Jelentős mértékű a városi ingatlanok áron aluli eladása, ez Esztergom vagyonának, a jövőnek a felélését jelenti. Miért adták el a gázműveket, az energiaipart, a távfűtést? Így a külföld diktálja az árakat. E felelőtlen privatizációk egyik következménye a panellakásokban élők irreálisan magas távfűtési díja. Megválasztásom esetén kezdeményezni fogom az elmaradt felelősségre vonást, a felelősök megbüntetését. A lakóknak kompenzáció, távfűtési hozzájárulást javaslunk, illetve támogatjuk az egyedi mérés kialakításának lehetőségét. Esélyegyenlőséget kell teremteni, a kivételezések helyett minden lakost egyenlő mércével mérni. Legyen negyedévente közgyűlés, a városvezetésnek a választópolgárok véleményét, javaslatait figyelembe kell venni. Célunk, hogy Esztergom őrizze meg történelmi kisváros jellegét, ehhez észszerűbb közlekedési rendre van szükség. Szükséges új, korszerű autóbuszok forgalomba állítása. Jól őrzött, olcsó vagy ingyenes parkolókat kell létesíteni. Városunk közbiztonsága gyenge. A hiteles polgárvédelem felállítása rendkívül fontos, különösen a déli városrészben. A rendőri, tűzoltói személyzetnek megélhetési gondjai vannak. Ezért alapítványokon keresztül támogatnánk őket, viszont vaskézzel megköveteljük a rendet, a korrupció felszámolását. Határozott szándékunk, hogy Esztergom drogmentes város legyen. Az árusítókra, a terjesztőkre a törvény minden szigorával lesújtunk. Az iskolák környékén történő rajtakapás esetén a legszigorúbb, a legkeményebb módszereket is felengedhetőnek tartjuk. Azokat a szórakozóhelyeket, ahol árusítás vagy rászoktatás folyik, bezárjuk. Városunk köztisztasága botrányos, de a szemét, a szemetelés kérdése kulturális kérdés is. Kevés utcáink van a szemétgyűjtő. Fel kell állítani a kertészeti vállalatot, sokkal rendezettebb és virágosabb lenne városunk. Az önkormányzat nyújtson komoly segítséget
a műemlék jellegű házakban lakóknak épületeik felújításához. Fontos teendőnk a Kossuth Lajos utca szégyenfoltjainak eltüntetése. Nekünk, esztergomiaknak rengeteg kellemetlenségünk származik az építkezések, karbantartások, útfelújítások, közműfejlesztések, kábelfektetések fejetlensége folytán. Pedig ezek rendje előre pontosan megtervezhető, és a munka kisebb költséggel elvégezhető, és a fővállalkozói apparátusnak is csak egyszer kell fizetni. A város gazdasági fejlődésének kulcskérdése a helyi kis- és középvállalkozások támogatása. A jól működő vállalkozások a városnak hoznak hasznot, és biztos munkaalkalmat jelentenek az ott dolgozóknak. A városi önkormányzatnak a magyar kisipar, kiskereskedelem, a magyar vállalkozó pártjára kell állnia, megrendeléseit nekiadnia, és őket meghallgatva döntést hozni fontos gazdasági kérdésekről, mint például a most legaktuálisabbról, a piac jövőbeli helyéről és működéséről. Miért érdemes a Magyar Igazság és Élet Pártja programját támogatni? Ígérjük az önkormányzati munka, különösen a pénzügyek tisztaságát, átláthatóságát. Mi nem vagyunk a megélhetési politizálás hívei, a városért akarunk dolgozni. Képviselő jelöltjeinkkel együtt megválasztásunk esetén tiszteletdíjunkat jótékony célokra felajánljuk. Bízanak képviselőjelöltjeinkben felkészült, hiteles, felelősen gondolkodó emberek. Ezúton szeretném önöket meghívni heti 2 rendezvényünkre. Október 3-án csütörtökön 6 órakor a Zöldházban dr. Pálinkás György tart előadást, miért nem lehet visszaállítani a halálbüntetést Magyarországon címmel, október 4-én pénteken 12 órakor pedig a Zöldház elől Csurka István elnök úr városi sétára indul. Megköszönve eddigi támogatásukat, arra bíztatom önöket, támogassák a Magyar Igazság és Élet Pártja programját, hiszen így a magyar igazság győz. Szavazzanak a magyar győzelemre. Hajrá Esztergom, hajrá magyarok!